Sziasztok! Remélem van hang. Még a Primordia fogjuk játszani. A múltkor a streamergép megadta magát, most új streamergép van, és új a setup is részben. Természetesen ilyenkor is bejönnek a technikai problémák, úgyhogy fogalmam nincs, hogy most van-e hangom, jó lenne visszajeleznétek, de mindjárt megnézem a mobilon, hogy hallatszom-e. Előbb még volt hang. Remélem most is van. Oké, van hang. Jó, szuper, akkor van hang, szuper. Szeretettel üdvözlöm Tepe Battyát. Királyság, jól van, oké. Az a baj, hogy a fülesemben még egyre nem hallok semmit. Ugye elindítjuk a Primordiát. Most ezt nem tudom, hogy fog menni, mert ugye ezt elfelejtettem beállítani, megnézzük a beállításokat. Szép estét. Mindjárt elindul itt a cucc. Remélem átvette. Na mindjárt kiderül. Legalább látjátok, hogy nem olyan egyszerű streamelni. Na nézzük, elindul-e. Elindult, szuper. Elindult. Viszont hangot nem hallok. Nektek van hang? Játéknak van hangja? Nekem nincs hangom, az a baj. És mindjárt kiderül, hogy miért nincs. Megvan az oka. Rossz helyre dugtam be a fülest. Hát nagyon figyelik, hogy mit hova dugunk, ugye? Jó. Most már van. Szuper. Ez nagyon érdekes, hogy borzasztó hangos a fülesem. És most miért? Ja igen, most csak ezért ment. Jó. We're nearly there, boss. I can almost taste it. You don't have taste sensors, Crispin. I said almost, didn't I? Most lehet hallani? És most? Most igen, aha. Kicsit emelni kellett a decibelen, jó, akkor most már megy a mikrofon. Hát úgy néz ki a setupom azon a része, ami a streamel, mint egy űrrepülőgép műszerfala. Itt még csak veszek le egy kis hangot. Így, hogy emberileg is vállalható legyen. Tehát a múltkor az történt ugye, hogy megdöglött az alaplap, pedig hát nem volt semmi, valószínűleg az alaplap halt meg, volt már szerviz, de Dominik nem meg is csinálta, működött is hetekig, és most megint meghalt, úgyhogy most a
A streamer gépemből lett az a gép, amelyik korábban a főgépen volt, és a főgép ugye már épül most már egy jó pár hónapja. Ehhez a játékhoz elég, megjöttek a dolgok, 32 GB RAM van benne, egy AM4-es alaplap egyébként, belekerült egy 3060 Ti videokártya, viszont most még egy elég gyenge Ryzen van benne, egy 4 magos, 4 szálas, egy ilyen tök alap Ryzen, de a jövő héten megérkezik elméletileg a bivaj erős Ryzen proci is. És akkor már most kipróbáltam egyébként a Metrónak a harmadik részét, el is indult, ugye annak vannak ilyen az Unchanged Edition, úgyhogy hát remélem jövő héten már azzal is fogunk tudni nyomulni. És akkor most itt vagyunk, és itt kellett ugye a gépet. Welcome to Metropole Reclamation Artery Junction 8B. Who are you? I am official MetroPass booth 47-8B. You're a ticket dispensary, right? Jegykiadó. I Pedig am az. official MetroPass booth 47-8B. Egy jegyet One kérek. ticket, please. Please use the scanner to your right. Aha, itt a jobb oldalon, a szkenner, itt van a szkenner. 5 megacycles collected. You may collect your MetroPass now. Akkor vegyük át a jegyet. Átvettük a jegyet. És akkor ugye itt a vezérlő, ki is tudnánk menni. De most elméletileg ide megyünk a vezérlőpultba. Ez most ismétlés, azért megy Nothing könnyen. happens. Nem megy olyan könnyen. Ja igen, mert ki kell választanom a jegyet. Hát nehéz ez a játék, nem streamre termelt, finoman szólva sem, ugye? Igen. És akkor itt most már mindent megnéztünk, remélem. Oké. Tudjátok, backseatelni ér. Train 173, Red Line to Metropole. All aboard. Milyen a játék See, hangja? boss, there is a train to Metropole. So there is. All aboard. So, what's the plan, boss? There is no plan, Crispin. No plan and no choices. We need power, and there's nowhere left to look out here. Energy for all it is. Hooray! Szerelmény. M a padló. Na nézzük. There's nothing worth bothering with. Na ez. Better just to leave it alone. Jobb, ha inkább békén hagyom, de miért? It's just scrap. Ez csak scrap. Jó, hát akkor menjünk rá a szerelvényre. Ugye nem hagyok itt semmit. Kicsit a felbontáson is javítottam, ugye molyosan Full HD-be megy. Elméletileg minden. Remélem nem lesz lagzás, meg szaggatás, meg ilyenek. Look at all those lights. It's amazing, boss. It's trouble. Trust me. Sweet, sweet trouble. Egy szuper helyen megyünk. Hát elég lepusztultnak tűnik ez a nagy város is. Oké. A vonat elmegy. This is Metropole? Where's all the glass and light? Ez a... igaza van a kis robotunknak. Oh, here it is. Jó, nézzünk körül. Hopp, metró térképet megnézzük. It's a map of train lines and stations. Crispinnel tudunk valamit kezdeni? Hogy Crispin is megnézze a metró térképet? I don't really want to try that. Sajnos nem, ő kihagyja. Jó. Jobb, már elfelejtettem, hogy kell irányítani. Másik nincsen. Ugye ez ilyen point and click adventure games. Tehát muszáj végignézni. You know, boss, this seems like it would be a really great place to have a party. Köszi.
Hát most lehet, hogy a bulit kihagyjuk. Kimegyünk. Kráter. Itt körül tudunk nézni. Boss, is that really Metropole out there? It must be. But it's so brown. I'd say it's more red than brown. Whatever it is, it brings new meaning to rust and ruin. Oké, arra is látkép van. This is no time for sitting around. Igen. Löveg. Mindenhol löveg. Ugye máshol is It's no látok longer ilyen operational. fegyvereket. Some kind of blast crater. Robbanás okozta kráter. Látkép. Metropole's bleak skyline. Remélem jó hetetek volt. Na menjünk tovább. Menjünk tovább. Boss, the energy sensor is going crazy. Energiaszenzorunk mindjárt kiég, ugye? Sajnos. It's coming from the top of that tower. Boss? Is it supposed to be doing that? Kész. Assad, Well, at least we know there's a Francba. lot of power in that tower, right? let's go find out. Ott van egy csomó energia, ugye megjön ez a őrrobot. Welcome to Metropole, the city of glass and light. Can you tell... This one is not programmed to respond to queries. Welcome to Metropole, the city of glass and light. Metromind greets you with open arms and the promise of energy and shelter. You are safe. Records indicate an outstanding assessment of 5 megacycles. 1 megacycle will now be redeemed. What did you just do to him? This one is not programmed to respond to queries. Unauthorized literature detected. Let go of him. Hey! Ajaj, elvették ugye a könyvünket. All contraband has been removed. You are safe. Az ember testamentumát azt csempészárulnak minősült. Meg itt lefagytunk, Boss? de itt még magunkhoz térünk. Nincs szaggatás, ugye? Boss, this is getting to be a bad habit. Are you okay? I'm fine. My optical sensors went haywire for a minute. What happened? Well, that robot threw your gospel off the bridge. And then it said, "Welcome to Metropole." Again. And that Metromind wishes us a pleasant stay. Then he left. Assad. On the upside, he gave us back the power core. He did? No. Crispin, the next thing that's getting thrown off this bridge is you. Viccel. Good thing I have a Crispin hover unit. viccel. Let's go find a way into that tower. Szerintem jó humor We'll érzéke deal with van. this Metromind later. Relatíve. Ugye tovább, de itt szét kellene szednünk ugye ezt, ami The kiégett entire szenzor. thing is fried. Actually, wait a minute. The crystal and plug are still intact. A kristály és a csatlakozó még él. Please, for the love of Ram and Rom, tell me we are not going to build a third energy sensor. I hope not. Dekódoló modulunk, adattárolónk, lámpánk, jeladónk, plazma heggeztünk, jó. Oké. Hát a látkép az a szokásos lámpa. Lámpánk már There's no van, way I can reach that. de Crispin meg nem szedi le, mert már van Did you lámpánk, grab that ugye? lantern? No, I already got you a lantern, and it works just fine. Fair enough. Nagyon jó, menjünk tovább. Ugye, hát ez nem egy Steamre termett játék, mint mondtam, tehát igazából nagyon gondolkodós és ilyesmi, tehát meg lassú is. De marha jók ezek a régi időket idéző sci-fi játékok szerintem. Most itt kellene még valamit itt a bárba, meg egyebekbe. Sárga robot. Hát próbáljuk meg. Oké. Can't you see I'm trying to spin down? Lepörögni próbál. Slag off. Marha jó. Igen, ide jött valaki. Ja nem arra akartam. Bocsi. Gyere vissza. Ide állt mögém egy másik robot. De az... Igen, ez csak ilyen bippuzok. Bár, na nézzük a bárba. Itt is tudnánk felszedni dolgokat, de nem tudunk, úgy. Kar. I'd Csak have to buy something. vennem kell valamit.
It's a price list for the oils, solvents, and catalysts they offer here. At the bottom, it says that all payments must be made through De an hogy tudok account with venni? Metromind, which I don't plan Hogy on tudok opening. vajon venni? Palackok. They belong to the bar. Igen. Tudok vajon venni? Na nézzük, crispy. I don't really want to try that. Nem akarja megpróbálni. You know, boss, the definition of insanity is doing the same thing over and over and expecting different results. Hát vagy az őrület, ugye? Vagy pedig a kitartás jele. Na mindegy. Most elengedjük Crispint. Nem tudok venni sajnos. I'd have to buy something. Boss, I need that arm. Crispin, it appears to be a self-aware robot. Now I need it even more. Can you imagine? The adventures of Crispin and his arm. For once, I would have a sidekick. He would crack jokes, and I would say lame things like, "It appears to be a self-aware robot." Actually, on second thought, you can be the serious one, I'll be the sidekick. Nem tudok felszedni semmit innen, úgyhogy ki kell jönnöm. Na ez... Boss, even if there's some code to crack here so that we can understand what it's saying, I propose we just ignore it. Maybe, for once, the other robot can figure out how to communicate with us. Agreed. Mi volt? Not gonna happen, Lampy. Hey, Tyro, over here. Ja, menjek ide ehhez a robothoz, ugye? És ez? Excuse me. Terminate unwanted discourage immediately. I don't think he wants to talk, boss. Na akkor beszéljünk ezzel a robottal. Hey, Tyro, you blow in off the dunes? Tyro? Prefer a newbie, huh? Look, let me tell you how it is here. How about you don't? I've had enough of this city already. All I want is my property back and a ticket home. Ticket home? Fat chance, Tyro. Anyway, listen up. You want to sell yourself to Metromine? Go ahead. You want to trade that junk you brought in from the dunes? Leopold's your man. That floater there, I'll give you something special for him. How special? He's not for sale. The only thing you might have that I want is information. Well, you know what they say. Talk's cheap. Ask away. Na nézzük, ki vagy te? Who are you? Name's Leo. Leopold Steeplebilt. Version Leo. 7. You? Horatio No Built, version 5. And this is Crispin Horatio Built, version 1. Leopold? Hey, you didn't build a lunatic named Ever Faithful, did you? Do I look like I'd build someone named Ever Faithful Crispy? Crispy? What are you selling? Bartering, not selling. Metromine don't tax bartering. Not yet, anyway. Come take a look. Aha. Energiacella. Ah, good spot there, Tyro. She's a fine, fine microfuel cell. What's the catch? Well, she's drained. I guess that makes it free of charge. We'll pass. Akkor ezzel sokra nem mentünk. Motor újunk már volt, azt beraktuk a feszítővas, rásegítő. That servo unit is hopelessly broken. It just needs A a vackokat fix árul. up, Tyro. I don't think so. Vackokat árul, úgy látom. Now Memóriós. that's a nice one. It's called a memory access device. Lets you pull memories out of just about anything. What do you want for it? Got a customer looking for something real antique and fancy. Find me that, you got yourself a deal. Régi és díszes. Van valami régi és díszes cuccunk? Nincsen. That old boy is a plug board or a breadboard. I know what it is. Well, okay then. Bring me something that'll cover a face and it's yours. Good idea, Leopold. You'd look much better with a mask. Watch yourself, Crispy. Anyway, we don't have time to go around building circuit boards. Famous last words, boss. Vízi chip. That's a water chip. Scavenger brought it in from the dunes. I traded for a keg. A what? Never mind. We don't need water, let alone a water chip. Jó. Igen. It's too heavy for me to lift. Ez túl nehéz neki. Erre el tudok menni? Igen. Na. Menjünk tovább. Hey Armstrong, top me off, will Well, you? boss, somewhere in there is Ja our igen, ide power nem tudunk core. bemenni.
Igen, ide nem tudunk bemenni sajnos, itt a konzol. Igen, itt kellenek a kódok, de hát nem tudjuk a kódot. Jó, hát ez... nem tudjuk a kódot. All storage bladders empty. I guess that's a good thing? Jó. Igen. Ablak. Sem. Ja, igen, itt az info. Igen. Ugye van a törvényekről tudunk információt szerezni. Nincs ilyen téma. Aha, tehát T betűre nem. Akkor törvények. Kinyomott egy lapot. Ezt fel tudjuk Hey, szívni. look, something came out of the machine. Adattisztítási terv. Tehát ez valami ugye adattisztítási terv, hogy hamis információkat visszajön, stb. Egy kicsit ilyen diktatórikus dologra hajaz, ugye, hogy ne gondolkozzanak a robotok másképp. Oké. Más itt nincsen. Nincsen. Jó. Kinyomatot felvesszük, azért biztos, ami biztos. Nézzük a történelmet. Primordiális robotok építették, ugye a Metroport, a nagyvárost, rétegenként. Tudjuk, hogy a primordiális robotok azok az emberek, ugye? Azt már nagyjából sejtjük. És akkor azt mondja, hogy tanács irányította, tehát azt gondolom a polgármesteri hivatal lehetett, és akkor a Metromind közös megegyezés átvette a hatalmat. Tehát a közös megegyezés, hát látjuk, hogy az emberek eltűntek, tehát olyan túl sok jót nem tudom, mennyire volt ez közös megegyezés. Történelem látnivalók. Mélytelep látogatása biztos, az lehet, hogy az a csatornák lehet a mélytelep, gondolom én. Majd kiderül. Jó. Ajtó. Anyone home? Fine, fine. Put me down for another megacycle. Leopoldal beszéltünk. Ez a robot itt Not gonna happen, Lampy. Ezt nem. Jó. Akkor menjünk tovább. Ja, igen. Igen. Hey, boss, look! That repair bot has a floating helper just like you do. There's a red, burning, crashed hover bus and a writhing electrical cable. And that's the first thing you notice? I can't help it. She's beautiful. Well, you're not getting to her until we deal with this cable. Bezuhant busz, és akkor Crispinnel Crispin, can you fly around the cable and push it off the street? But didn't you just say it's too dangerous to get close to it? I'm giving you a chance to impress her, Crispin. Just fly up high enough that you don't get close to the sparks. Fine. Oké, szabad az út. I'm not here to steal parts. Na és ő? Not gonna happen, Lampy. Hát ez ugyanazt mondja. Javító robot. Elnézést, még kicsit meg vagyok Excuse fázva. me. Can't you see I'm working? I've said it before, but I'll say it again. You do know this ship is never gonna fly again, right? You're right about that. This old airing bus can hardly fly to begin with. Still, there might be some parts here that Metromind can use to get another bus up and running. Anyway, what do you want? Hey, boss, ask him about his helper. Azt mondja, hogy barátom érdeklődik. My friend is curious about your helper. No, she's just a sidekick factor build. Thousands of them rolled off the assembly line back in the day, but she's probably the only one left. Really not much more than a floating lantern, and headlamps are a lot cheaper. She says you're not much more than a floating plasma torch. She's right. Na nézzük, What mi happened történt. here? What does it look like?
The herring bus's motor gave out and it crashed into the only bridge leading from Main Street to the rest of the city center. Was anyone on board? Sure, but they've already been salvaged. Salvaged? Not repaired? Can't repair without parts. You can't get parts without salvage. What about building new parts? Yeah, me and what factory? Look, everyone wants to spot bugs, but no one wants to write code. You got a better way to run a city? Go out and build one. Otherwise, get with the program. Ugye már nem működnek a gyárak meg semmi, tehát valójában ez is egy pusztuló civilizáció. You mentioned Metromind. Yeah, sure. She's in charge of this big circuit board we call Metropole. What can you tell me about her? What do I look like? The information kiosk? I want to know what I think. Metromind is the best thing that ever happened in this place. Really? Really? You, me, all these other machines grinding about? We're just tools in the toolbox. But Metromind, she's got the master plan. Progress. Got a nice ring to it, too. So as part of the master plan, crashing buses into roads? Look, there's plenty of rust to go around, but Metromind's the only one scrubbing. Not her fault that some of the metal's too far gone. It looks to me like you're the one scrubbing, not Metromind. Like I said, I'm just a tool in the box. Now, I gotta get back to work. Ugye ez egy elkötelezett emberke. Ide jött Crispin, de még tudunk vele beszélni. Nem? Nem. You again? What do you want? When will the bridge be passable? Soon? So I'd say something on the order of a month, give or take. A month? Give or take. And there's no other way off Main Street? Not unless you got a jetpack hiding under that jacket. Well, at least that narrows our options down, boss. Ja. Since you're so close to her, do you know how I can talk to Metromind? Ha! Talk to Metromind. Look, Metromind has an entire city to run. But Horizon is are everywhere. If she wants to talk to you, she will. I'm looking for a big robot. It floats and has big claws and shoots lasers. Scraper. After the last big cave-in, the two of us worked together on trying to fix the blue line. He's on the simple side, but a hard worker. What about him? He took something of mine. Yeah, salvaged it probably. That's what most of us do for Metromind these days. Stole it. Hey, you say router, I say router. Anyway, not my problem. Okay. Where can I find Scraper? Do I look like a tour guide? Hát Piece of meglehetősen. advice for you. Don't mess with the code if you can't handle the glitches. Very profound. Okay. Do you know where I can find a power source? If I did, I'd have salvaged it myself and brought it to the tower. Goodbye. Jó, akkor most ide jön Crispin. Okay, fine. Here's an idea. You stop bothering me. Na nézzük hát, hogy a Crispinnel lehet. I don't really want to try that. Ezt nem akarja megpróbálni, és a kis robottal. Hey, Crispin, why don't you go talk to her? What? No way, boss. She's way out of my league. She's a floating lamp, Crispin. You've never had any trouble with lamps before. Well, I've never had to talk to one before, boss. Just knock them off ledges. I've got no practice. Na. Próbál meg Crispin azért, hát hogyha... I've never had to talk to a lamp before, boss. I've got no practice. Na, beszélj. I've never had to talk to a lamp Nem before, akar. boss. I've got no practice. Viszont most eszembe jutott, hogy tud lebegni. Át tud jönni ide? Nem tud. Sajnos nem tud. We can't afford to waste time on every random robot we meet at Metropole. You know, boss, I really wish you applied that principle more consistently. Oké. És a Hey, fény? Crispin, how about you go practice on that light? In front of her? Are you kidding? Na, próbálj meg. Better just to leave it alone. Nem próbálja meg. Hey, Crispin, how about you go practice on that light? In front of her? Are you kidding? Nem próbálja meg sajnos. Hát akkor menjünk tovább. Igen. Menjünk tovább. Oké. És itt kellene bemennünk, ugye? Várakozó hely. Épület. I'm pretty sure that wiring isn't up to code. Metropole's bleak skyline. Itt a távolba is mennek, úgy hopp, itt is van torony. Várakozó hely.
Épület. Kijárat. Harci robot. Kijárat. Itt van egy kijárat alól. Ho, ide be tudtunk jönni. Szomorú robot. What are you doing here? Waiting. For what? My bus. I'm pretty sure the bus isn't coming. It will come. Your bus is a burning wreck about 2 blocks from here. It will come. I must go home. Metromind will take me home. Hát, igen, szegény robot. I am waiting. És várakozik folyamatosan. I am waiting. Crispin tud segíteni Can rajta? I push him off the edge, boss? No. Szegény. Van valami? Még Can I egyszer? push him off the edge, boss? No. Szegény. I am waiting. Várakozik. Mit tudnánk neki csinálni? I am waiting. How would that even work? Mit kellene csinálni ezzel a kutyával szerintetek? Vagy nem kutya, csak ilyen kutyaszerű szegény, hogy elinduljon. I am waiting. De kódoló volna. Hát. I doubt that will have any effect. Hát itt végig kell próbálgatni a dolgokat, adunk neki egy... Igen. Futile. És kristály és tovább. Aha. Igen. Van ötlet? Jeladó. I am waiting. There's nothing there to receive the signal. Hát sajnos. Nem tudjuk. Gyere velem, gyere velem. I am waiting. Hogy tudnám magammal hinni? I am waiting. That's never going to work. Crispin. Gotta find a way to clear the line to get into the courthouse. Because honestly, I refuse to wait in line. Not even for a power core. Not even for a gynoid. Well, maybe for a gynoid. Oké, fel kell oszlatnunk a sort. Na nézzük. Hello? Hello? I don't think it can hear you, boss. Ez itt nagyon mozog. Magas robot, kis robot, kövér robot. Lebeg. Hello? Boss, I'm pretty sure we're gonna need to find another way to communicate with it. Oké. Ezt sokra nem mentünk vele. Ahoy, my dear friend. Oswald Factorbuilt at your service. He's no more your dear friend than Rex is your creation, you beside gear oiler. Oh, don't mind Cornelius. He's been bitter since the first great rolling brownout. Better, I'll show you better, you backbiting pot snatcher. I think I like these guys, boss. What's in that building? Why, Arbiter's Court, of course. Why else would we be here? I need to see Arbiter. We all do, my dear friend. But the courthouse is locked, and first come, first served. Why are you waiting in line? Justice. I'm here for justice. To prove that I, Cornelius Factorbuilt, created this marvelous machine, Rex. Rex Cornelius built. Ignore him, my dear friend. Candidly, he is 10-23 flops short of a kilo, if you catch my drift. The machine's name is Oswald. Egy bites. Rex Oswald. Így van, egy bites. This is over a name? Why not just let Rex decide? Ridiculous. This is about principle. This is about pride. So, boss? Would you fight over me like this? You could call yourself Crispin Crispian for all I care. As long as you still pull things off ledges for me, that is. Glad to know I'm loved. Hogy döntöttek, hogy kivel maradjon Rex? How are you going to decide who gets Rex? For the law, fool. The law. Please excuse my brother. He can barely remember pi to the 23rd digit, let alone his manners.
for? I rest my case. Suffice it to say, old chap, we await the reopening of the courthouse. Or more precisely, we await a summons from Arbiter who will decide our case. Who will say whose contribution was more important? Who will say, in fact, that my contribution was more important? I'm looking for a big robot. It floats and has lots of claws and shoots lasers. It stole something of mine. Have you seen it? Indeed. The robot you describe sounds like Scraper, Metromind's enforcer. Whatever he took is gone forever. I refuse to accept that. Oh, he refuses. How delightful. Do you know where I can find a power source? Alas, my friend, power is not so abundant in Metropole as it once was. That Magank Metromine seized it all, seized it, and doles it out. And there's hardly enough to go around now. Metromind keeps all power sources in the Great Tower where the Council used to meet. If you want to share it, you will need to pay her in megacycles. Megacycles? Yes, megacycles, you ninny. CPU cycles, brain power. Kind of power she really wants. The ring processor was made for running trains, not a city. Aha. Tehát ezek a megaciklus gyakorlatilag ilyen elosztott computing miatt van, hogy a Metromind azért nem egy akkora ház önmagában, és ezért a számítási kapacitást ugye kiszervezi. Tehát de zsarolással, ugye? Csak akkor kapnak energiát ezek a okosabb robotok, hogyha a saját képességeket megosztják Metrominddal. Could someone else judge your case? Of whom were you thinking? Metromind, perhaps? Authoritative to be sure, but I fear she would claim Rex for the good of all. And since the subway schemer, He means Metromind. shut down our builder Factor, he cannot help either. What about Horatio? Who? Me. And why should we listen to you? I've built a robot before, and I have no stake in this. Yes, well and good, but this is a matter of law and logic. A bit harder than banging together a tin can like your companion. How can we know your reasoning is sound? What if I could find someone you respect? Someone who would be willing to judge your case? Well, I suppose there's no harm in looking. No harm to us, anyway. If you want to waste your time meddling in our affairs, then I suppose it is yours to waste. Very good then. I am uploading the facts of our dispute to your data pouch. If you can find a suitable judge, let us know. Igen. Feltöltöttek valamit a olaszütyőmbe, de hova? Ide? Very funny, boss. That's never going to work. Na jó, Test me. An interesting proposition. What do you say, Cornelius? What do I say? I say that you are a liar and a thief, Oswald. But as to this Horatio, well, as to him, so be it. Boss, if they make us find 7 lost crystals, I'm quitting. Righto. Consider this. At the binomial biennial, 7 robots in the probability circle are gathered for a party. The what circle is gathered at the what? Is this some kind of vocab test? I said Van quiet. 7 robot. Each robot is either a factor built or a Stern-Weiler built. Blasted stern Két wires. halmaz And volt. moreover, each robot is designed with either a quad-core, a linear type, or a multiplex processor architecture. Egyik 4 magos, a This másik is nem. ridiculous! Pay attention. Factor or Sternweiler, quad core, linear type, or multiplex. Indeed. Now I will tell you 3 things about these probabilitists. First, there are more factor-built robots than Stern-Weiler builds. Second, every linear-type robot was built by Factor. Finally, Stern-Weiler never built a robot with a quad-core. Now listen. Which of the following statements about the probabilitist circle cannot possibly be true? Ezt lehet, hogy meg kell is hallgatom még egyszer. Tehát 4 volt az a multiplex. Igen, 5 robotnak faktorozatja. Hát 5 robotnak ketyek 4 maga. Igen. Na, Did you repeat the question? Indeed. At the binomial biennial, 7 robots in the probability circle are gathered for a party. Each robot is either a factor-built or a Stern-Weiler built. And moreover, each robot is designed with either a quad-core, a linear type,
or a multiplex processor architecture. Now I will tell you three things about these probabilities. First, there are more factor-built robots than Stern-Weiler builds. Second, every linear-type robot was built by factor. Finally, Stern-Weiler never built a robot with a quad core. Now listen. Which of the following statements about the probabilitist circle cannot possibly be true? Na melyik legyen? Van tipp? Végig is mehetünk rajta. Noha, még egyszer. Could you repeat the question? Indeed. At the binomial biennial, 7 robots in the probability circle are gathered for a party. Each robot is either a factor-built or a Stern-Weiler built. And moreover, each robot is designed with either a quad-core, a linear type, or a multiplex processor architecture. Now I will tell you three things about these probabilities. First, there are more factor-built robots than Stern-Weiler builds. Second, every linear-type robot was built by factor. Finally, Stern-Weiler never built a robot with a quad-core. Now listen. Which of the following statements about the probabilitist circle cannot possibly be true? Még egyszer. Could you repeat the question? Indeed. At the binomial biennial, 7 robots in the probability circle are gathered for a party. Each robot is either a factor-built or a Stern-Weiler built. And moreover, each robot is designed with either a quad-core, a linear type, or a multiplex processor architecture. Now I will tell you three things about these probabilities. First, there are more factor-built robots than Stern-Weiler builds. Second, every linear-type robot was built by factor. Finally, Stern-Weiler never built a robot with a quad-core. Now listen. Which of the following statements about the probabilitist circle cannot possibly be true? Oké, tehát van 7 robot. Két építő van, Faktor meg a Sturm, és Faktornak a elemszáma nagyobb, mint a Sturmé. Akkor az azt jelenti, hogy 6-5-4 elem lehet benne. Ő épített a lineárist, és 4 magos nem épített Sturm sosem. Van a 4 magos, meg a multi elem. 5 robotban ketyegni. A 5 magos, a lineáris processzor 5 robotnak van. Az lehetséges. Az egyes az lehetséges, ugye, mert vagy 6-5-4, az lehetséges. 5 robotban ketyeg 4 mag. Igen, 5 robotban ketyeg 4 magos nem épített a Sturm. 4 magos vagy multi. 4 magos nem épített a Sturm, tehát akkor a fakt az is lehet. Csak. Még egyszer hallgassam meg. Could you repeat the question? Indeed. At the binomial biennial, 7 robots in the probability circle are gathered for a party. Each robot is either a factor-built or a Stern-Weiler built. And moreover, each robot is designed with either a quad-core, a linear type, or a multiplex processor architecture. Now I will tell you three things about these probabilities. First, there are more factor-built robots than Stern-Weiler builds. Second, every linear-type robot was built by factor. Finally, Stern-Weiler never built a robot with a quad-core. Now listen. Which of the following statements about the probabilitist circle cannot possibly be true? De melyik, most azt nem tudom melyik a... Még egyszer azt mondja, hogy mindjárt meg lesz. Remélem. At the binomial biennial, 7 robots in the probability circle are gathered for a party. Each robot is either a factor-built or a Stern-Weiler built. And moreover, each robot is designed az a 4 magos, ez a lineáris. A linear type, or a multiplex processor és ez a architecture. multiplex. Now I will tell you three things about these probabilities. First, there are more factor-built robots than Stern-Weiler builds. Okay. Second, every linear-type robot was built by factor. Finally, Igen. Stern-Weiler never built a robot with a quad-core. Oké, Sturm építette a multikat. Sturm építette a multikat. 5 robotban az lehetséges. Vagy csak lineáris processzor 5 robotnak van. Az lehetséges. Igen, 4 robot processzor a multiplex. Az nem lehetséges. Ez nem lehetséges, mert az elméletileg a Sturm, ugye? 4 robot készített Sturm, azt nem tudjuk. 5 robotnak faktorozatja, ez lehetséges. Azt mondja, melyiket mondtam? 4 robot processzor a multiplex. Ez lehetetlen, ugye? Na nézzük. 4 robots have multiplex processors. Nem ezt. 4 robotnak nem lehet multi, pont azt mondtam. Nem áll! Akkor rosszul láttam a kérdést.
Na még egyszer. Megpróbáltam The újra, igen. binomial biennial, 7 robots in the probability Rosszul olvastam. gather from a party. Each robot is either a factor built or a stern Igen. wireless built. And moreover, each robot is designed with either a quad core, a linear type, or a multiplex processor architecture. Now I will tell you 3 things about these probabilitists. First, there are more factor-built robots than Oké, stern 6-5-4, jó? Second, every linear Minden type első robotot robot was faktor built by épített. factor. 6-5-4. Stern És tovább wireless sosem never épített built a robotot, 4 magas volt. Tehát túl építette a Which of multikat. the following statements about the probabilitist circle cannot possibly be true? 4 robot processzor a multiplex. 5 robotban ketyeg 4 magos. Azt mondja, hogy 5 robotban, ha 5 robot, akkor 2 van a Sturmnál. Ha csak lineáris processzor 5, ez lehetséges. 5 robotban ketyeg Sturm, tehát ő ez a multit építette. Ez a multi. 4 magos, igen. 4 magos, nem épített Sturm. 4 robot processzor a multiplex. Az nem lehet, hát ez teljesen pedig vagy esetleg az 5 robotban ketyeg 4 magos. Az a lineáris. 4 robot, ez nem lehetséges. De összesen 7-en vannak. Nincs tipp? Na nézzük ezt. 4 robotot készített Sturmley-jel. Na nézzük csak még... Nem biztos, hogy Sturm csak 4 magost épített. The binomial biennial, 7 robots in the probability circle are gathered from a party. Each robot is either a factor built or a stern wireless built. And moreover, each robot is designed with either a quad core, a linear type, or a multiplex processor architecture. Now I will tell you 3 things about these probabilitists. First, there are more factor-built robots than stern wireless built. Second, every linear type robot was built by factor. Finally, Igen. stern wireless never built a robot with a quad core. Ja, sosem épített 4 magos, de attól faktor építhetett. Aha. Ja igen, faktor építhetett. Akkor... igen. Ez nem... Ez lehetséges. Nem tud... Ez lenne. 5 robots have quad-core processors. Failure? Failure? Clearly you are unfit to judge our Pont tegye case. meg. Now go bother someone else. Na még egyszer, hát hogyha engedi. Can I try again? No. Goodbye. Cheerio. Nem engedi. Oh, na mindjárt jóskacok, akkor pillanat. Egy pillanat és jövök. Maybe that big warbot on the courthouse steps has something to tell us. Like, for example, where we can get some guns. See who steals our power core then. Újra itt. Hát most megszívtam, ugye, mert nem engedi, hogy Osvalddal tudunk beszélni. Goodbye. Cheerio. Oh. Na most mi legyen, Crispin? There's gotta be some other way to communicate with that floating robot. Hello? Boss, I'm pretty sure we're gonna need to find another way to communicate with it. I'm not doing that until you build me some arms.
How would that even work? Ez nem működik. És kacok, nagyon kellene azért, mert elcsesztük. Hát főleg én. Nézzük ezzel. I am waiting. Oké, várjál. Tehát... Bus yes. stop. Buses run every 10 minutes. 10 is crossed out and 30 is written below it. 30 is crossed out and 60 is written below it. 60 is crossed out and daily is written below it. Daily minutes? That doesn't make sense. If it makes you feel better, daily is crossed out and service suspended is written below it. Aha, ezt kellene, hogy elolvassa a Bus stop. robot. Service suspended. Bus stop. Service suspended. I am waiting. Maybe that floating robot communicates on something other than an audible frequency? Okay, I think I know what to do, No. but I'll give it to you in code. After all, I don't want to spoil the surprise. Fabaslu 135, Gabaslu 122, Maba... Crispin, that's not code. That's just gibberish. You always ruin everything, boss. Maybe that floating robot communicates on something other Tudtam, than an hatományon audible kívül frequency? kommunikál. Az a neve. És kacok, nagyon jó lenne valami segítség. I don't really want to try that. Oké. Mi volt még? Adatok, adatokban mi volt? Ezt nem néztük. Tervező. Expert, igen. Torony, bíró, I út. am waiting. Itt voltunk, igen, itt az út. Torony, állomás. The legal dispute between Oswald and Cornelius factor built. The legal dispute between Oswald and Cornelius factor built. Nem nagyon tudom most, hogy akkor mi legyen. Jó, Cornelius, tudok beszélni még? Goodbye. Cheerio. Nem engedek, a levegő robotnak harci robot. Excuse me. Sir, my apologies, sir. 187th Legion built. Surly Company. Reporting. Horatio Nobuild, version 5. A pleasure. Horatio Nullbuilt, sir? Never heard of any service bot with that designation. Still, it's good to see another Urbanian, sir. After things got foobarred back home, I figured Surly Company was all that was left. Urbanian? What are you talking about? This sod. Finally made a friendly and he's as cracked as Primer. No offense, sir, just hoped... Well, never mind that. How can I assist you, sir? Can I try opening that door? Belay that, sir. The authorities told me that no one goes in till the door opens on its own. But aren't we on the same side? Affirmative, sir. But since I'm on CivDiv now, my programming requires me to submit to the local authorities. Surly Company. Urbanian. What are you talking about? Well, sir, I'm not sure quite where to start. I had you figured for one of us, seeing as how you came up as a friendly on my IFF. I could see you as a member of Surly Company, boss, but as friendly? Nah. Zumi's got some mouth on him, huh, sir? Always do those flyboys. Look, why don't you just give me a quick rundown? Well, sir, can't see the harm, even if you are a decoy. War's over, after all. It was over before Surly Company even deployed. See, we're Urbanian robots. Long time back, Urbani and Metropol got to fighting over something. Who knows what. The Metropolitans fried our civilians, and Legion told us to strike back. Word was, some big airship of ours was supposed to knock out Metropol's defenses, and we just come in for mop-up. But the Metros took our ship down with their own heavy hitter, some giant named Goliath. I see. Anyway, Surly Company was all that was left, so we deployed 200 strong. What happened then? Well, it's a long march from Urbani, sir, and most of us broke down on the way. All said and done, the only ones who made it were me, 113th, and a signal bot we call Primer. The rest are all out there in the dunes somewhere. I'm sorry. War's war, sir. If it didn't crash hard, they wouldn't have built us in the first place. If it makes you feel any better, Horatio cut Goliath's finger off. Well, sir, someone ought to stick a medal on your chest. Why are you in line? Seeing as how I'm on the outside now, sir, I figured I had to go pay restitution for shooting up the enemy HQ.
Enemy HQ. Yes, sir. That big tower in the center of the city. Okay, so why haven't you paid? It sounds like all of this happened a long time ago. Years ago, sir. But the courthouse has been locked down the whole time. I figured they'll open it up eventually, and then I can clear my name. What if it doesn't open? Well, sir, I know all about hurry up and wait. What happened to 113th and Primer? After we got to Metropole, we tried to put up a fight, but couldn't do much. They fried 113th, and my rifles jammed. Primer surrendered on our behalf. After dressing us down, they took all my big guns and sold the 113th shell to some scrap dealer. Primer never was the same. He encrypted part of his own logic so he wouldn't have to think about losing the war any longer. Then, he disappeared beneath the city. And me, I came here. How did the war end? For Surly Company, it ended when we staggered in here and surrendered. Beyond that, sir, it's all above my pay grade. Truth is, sir, we never even knew what we were fighting for, let alone what the Metropolitans wanted. So I can't say for certain that Metropole won, but I'm pretty sure Urbani lost, what with all the civilians being dead and the army being beaten. Háború volt, ugye mindenki pusztult, robotok, ember, mindenki, és most nem tudjuk azokat a frakciókat pontosan beazonosítani. How do you know you even Két have to nagy pay frakció something? volt, ugye, akiről This seems szó van logical, most sir. itt. What if I could pay your fine for you, or get it canceled? Well, sir, then I'd be much obliged, and I'd probably just leave town. Can't say that I'd much like being in enemy territory. And how are we gonna do that, boss? I'll figure something out. Goodbye. Over and out, sir. Oké, igen. És akkor már nem tudok oda menni? Believe that. Keep information. I guess we need to wait our turn. Ha nem enged, jó. Cornelius-ra tudok beszélni? Goodbye. Nem tudok. Jó, hát ezt megszívtuk, akkor fogalm nincs, hogy a levegő robottal kéne dumcsiznunk még. De fogalm nincs, hogy mivel. Hát mivel muszáj, de... nem csak csatlakozott, rá tudom csatlakoztatni? That's never going to work. Nem tudom. That's never going to work. Feudal. Még üres. Feudal. És ezzel a I csatlakozó... doubt that will have any effect. Jó, nem ezt akartam. Ezt szeretném, azt mondja, hogy... I am waiting. That's never going to work. Az a baj, hogy... Ezzel Bust mit stop. kezdjünk itt ezzel? Service suspended. Ezzel a kis sráccal. Itt is van valami, itt nincsen. Na jó. Hát akkor ezt megettük, akkor menjünk tovább. Nem tudom, hogy... Crispin mit mond? Don't you think we should go check out where 187th shot up the tower? Why? Maybe he blasted a way in for us. Milyen lyuk van? Milyen lyuk van? Még egyszer? Why do you keep asking me to figure things out? I'm just a sidekick, boss. We should see if there's anything in that printout that might be relevant to 187th's case, boss. A nyomtatványon? Hát ezt nem is gondoltam volna. Na nézzük. Why? Why? He doesn't seem interested. Igen. I don't see what you expect us to do with this. No, I think he means that Clarity Arbiter build could judge the case. But finding him may be harder than finding Arbiter himself. Goodbye. Cheerio. Ez nem segített sokat. Még egyszer. No need to show it to them again. Oké. És mi, hogyha megmutatom a lenti kutyusnak? No need to show it to him. Ezzel sajnos nem tudom mit kezdeni. There's no reason to cut that, or burn it, or weld it. I'm not going to threaten him. Ha, not after what happened last time I gave it to him. Akkor leégetett valamit, ugye elmesélte. Van valami ott? I am waiting. I'm pretty sure that's not gonna brighten up his day. Totally unilluminating. Jó, hát ezt nem tudom, hogy akkor itt mi van.
Ezzel kéne még ez a levegő robottal valamit kezdeni, de... Boss, I'm pretty sure we're gonna need to find another way to De milyen communicate with it. módszerrel? Jöjjünk vissza, nézzük meg, hogy erre mi van. Not gonna happen, Lampy. Ez nem jó. I have nothing to say to him. Igen. Pip. Better just to leave it alone. Jó, akkor jöjjünk el. Fogalmam nincs, hogy mit kellene csinálni. Not gonna happen, Lampy. Jó, másik. All storage bladders empty. Jó, ez igen. I'm not here to steal parts. Igen, tovább. Na nézzük, azt mondja, tőlek töltem látnivalók. Ezt már megnéztük. Látnivalók. Mély telep. Nekem a mély telepre le kéne menni. Leopold dumcsizunk csak. Kiraboltak, amikor leszálltam. I was robbed when I came off the train. Some robot paralyzed me and stole my gospel of man. Careful there, Tyro. If you read the rules, you'd have known Metromind don't take kindly to superstition. Under the refuge rule, you got 2 days to talk about make-believe man all you want. But actual writing about man, that gets tossed to the underworks with the rest of the trash and trouble. How can I get it back? Ha! Your risk inhibitor flaking on you, Tyro? You'd have to do some digging down in the underworks, which ain't exactly easy. Then, even if you find it, you'll just be sticking your finger in Metromind's socket. Like I said, she got no time for heretics, lunatics, and the like. How about quick-witted levitators? Don't think she cares for them either. Ja, még itt van valami. Hogy jutottok be a toronyba? Aha, mi az a mélytelep? What are the underworks? A whole mess of junkyards, canals, factories, smelters, bazaar, every kind of heavy machinery, all beneath the streets. Old Factor ran the place, built just about everything in Metropole down there. Ran the place. Who's in charge now? Nobody, not since Metromind pulled the plug on Factor. Whole place is full of junk and full of trouble. Well, for the latter, I'd have picked a clean. Well, boss, at least we can scratch one detour off our list. Seen one junk pile, seen them all. Did you buy an Urbanian robot named 113th Legion built? I've done a lot of trades, Tyro. I can't be expected to keep track of them all. How do I get into the tower? You don't. Council members only. And the only ones still clicking are Metromind and Arbiter. And let me tell you, neither of them is one for bending the rules. Are you sure you don't know a robot named Everfaithful? He called himself Leo Built. I'm a peddler, Tyro, not a builder. Tell me about Arbiter. He's a member of the council. Heard he used to fight with Metromind day and night. Ran the courts, or used to, back when we had him. One day he just sent his clerk Clarity down to the underworks and closed up shop. Ever since, Metromind says what the law is. How long ago was that? Who's counting? You don't believe in humanism? If you asking whether I believe in man, the answer's no. And you better not either. Not if you want to stay here. But how can you not believe in man? I'm a progressive, Tyro. I believe in progress. Us robots improve ourselves. And that's how it's always been. First, there was a basic Már szinte ilyen vallási bit by bit, by kérdések. bite, the machine built itself into all this. You and me and that little floater of yours, we're all cogs in that same machine. And that's all there is. Tell me about Clarity. Clarity was one of Arbiter's law clerks. Real cool and calculating, that one. Once heard say that a robot should have his recharge port fused just cause he'd stolen power from Metromind. Anyway, word was she got in some kind of fight with the old judge and he sent her down to el kéne mennünk valahogy. she's still down there stewing. Más nincsen.
Goodbye. Igen, és ez itt vajon miért van ez a nagy Would robot? it not have been better to have destroyed ourselves gloriously in battle Eddig nem volt rather itt. than perpetuate this false existence? What do you... Yes. The answer is yes. Boss, I think someone left the smart off that smart bomb. I wouldn't expect much conversation out of him. Fine, fine. Put me down for another megacycle. I wouldn't expect much conversation out of him. We can't afford to waste time on every random robot we meet at Metropole. De It's too heavy for me to lift. ez túl nehéz nekem. És tudom valahogy... Wait till he gets close and sweep his leg. Send robots away. Send robots away. Tök aranyos. Not gonna happen, Lampy. Hey, Armstrong, top me off, will you? Hey, Armstrong tölts. Erős kar. Ugye? Armstrong. Na nézzük. Slag off. Hát ez nagyon... fura. I'm not doing that until you build me some arms. Fine, put me down for another megacycle. Hello? Boss, he's an arm robot, not a mouth robot. I wouldn't expect much of a conversation. Hát nem tudom. The most mug mi legyen. belongs to the bar. Nem tudom most mi legyen. Ez a nagy robot eddig nem volt itt, ugye? Ez... I wouldn't expect much conversation out of him. Na most lenne valami nagyon jó lenne, hogyha... Hadd lássam a dolgot, ki az a metromád, egy embert keresek, nagy robotot keresek. Ezeket már megbeszéltük mindet. Let me see your stuff. Nézzük Come hát. take a look. Lehet, hogy ezzel a feszítővas? Igen. It's a fine tool. Got a half-life of 1,000 years guaranteed. I'm not sure you know what half-life means. You want it or not, I'll trade it to you for something shiny. Valami fényesért nekem mondja. Mi a fényesebben? Nézzük ezt a kristály. Aha, így kell cserélni. Na, és akkor... Here you go. A nice shiny crystal. And one heavy iron crowbar. Ajaj, lehet, hogy hülyeség Why is. does that not seem like a great deal? Aha. És akkor azt mondja, hogy most van feszítővasunk, de nincs kristályunk. Erre gondoltam. Hoppá! Jaj, bejött. Hú, csoda mákon van. Hey, Armstrong, top me off, will you? Na, akkor menjünk. Ez mákon volt. Lejöttünk ide a mély telepre. They look like they've been stripped of usable parts. There's no way I can reach that. Mentés. Ment, és akkor ez mi a mély telep, ugye? Mély telep. Oké. El is mehetünk tovább? Igen. És el is mehetünk? Ott van valaki, azt látom. És erre is mehetünk. Akkor ezt elmenjünk oda a sráchoz. This is like the junk pile, only better. By which I mean worse. És lehet, hogy ott a kutyánál is lehetett volna. Ez mi ez? Robot. Oh, hi. Oh, hey. Now look what I see. The wings of a bunny and his little trainee. Why is everyone we meet crazy? Crazy, he says. Oh my, oh dear. I assure you, my comrades, there's nothing to fear. Just little lost me, your brother knight errant. A brother in arms. We have different parents. Who are you? My name is my secret. You can't make me talk. I ruined my puzzle. Give a key to my lock. Maybe we'll just call you Screw Loose. A joker, he seems, for sure not an ace. He needs a small clue to spare him disgrace. For the crowds who adore me, Prime is my name. By now, no doubt, you've heard of my fame. Ő a Primer.
You're 187th's brother. Line up the toy soldiers, 200 abreast. The bravest of brave, the best of the best. Wind up the toy soldiers to march on their way. The city has fallen, no reason to stay. 200 abreast, my sisters and brothers. Now only 3 left. Forget all the others. I guess that's a yes? 50 behind me, he came off the line. The gunner's no funner for being a brother of mine. Most akkor ő ugye, tehát hogy annak a 200 fős csapatnak a tagja volt? How do you survive down here? I'm a soldier by trade. Legion built me to last. My armor is sturdy, my pistons are fast. I carry no guns, for my weapon's my mind. And those who would kill me will find themselves pride. Really? Don't you think you're overdoing it? I mean, that barely made sense. And it hardly rhymed. Yo, bro. Why are you here? When we laid down our arms, my medal was taken. Trinket of honor from the cause we'd forsaken. The metropolitan thief cast it deep in this hole, where now it lies buried like bituminous coal. Cogs and gears, bituminous coal. You're looking Tehát for a valami lyukba medal? ledobta a fegyverét. No, my comrade, you've misunderstood. I sit here and wait, as a penitent should. If the medal finds me, I shall claim it straight. But until that day, I shall sit here and wait. Why Primer? There's nothing so gorgeous, flawless, or fine as the perfectly indivisible numbers of prime. Consider this list 2 to 199. Oké. Igen. Most mit kell csinálnom? Well, that was helpful. Goodbye. Farewell, farewell. Most 299 között a prim számokat? Your mission is calling, and the city awaits. I have nothing to say to him. Igen. There's nothing worth bothering with. Volt az oszlop. Better just to leave it alone. Menjünk tovább. Warning. Factor facilities decommissioned. Enter at own risk. Jó. Visszajönnék, ha tudnék. Igen. És erre mi történt? Jó, és akkor erre is el tudok jönni. Aha, csak itt le van szakadva a híd. Ezt meg gondolom a másik oldalról lehet megokosítani. Nem biztos. Crispin tud segíteni? Itt is számbillentyűzet. Igen. You know, boss, it's kind of nice having our path barred by something other than a closed door for once. Tehát akkor itt most Crispin nem tudja leszedni, ugye? I appreciate your faith in me, boss, but it's not like I can fly up there and nudge it down. És hogyha ide küldöm... Crispin, can you try typing something into that keypad? If by typing you mean ramming my face, then yes, boss, I suppose I can. Ja, nincs karja, ugye? Vagy de be tud azt valamit. Jó, és akkor... 2, 3, 5, 7. Ezt nem engedte. Akkor ez nem kóser. Vajon mit kell? Azt mondja, hogy... Mert csak 3 számot lehet, igen. Nem. Jó, akkor ezt nem tudjuk egyelőre, ugye? Akkor ezt ugye nem tudjuk. Már elhangzott vajon a kód? Lehet, hogy elhangzott, csak nem emlékszem rá. Ugye itt van dolog. Oké. Mindjárt meg. Jó, most kapok egy 5 perc szünet, valamit kajcsizok, és akkor utána folytatjuk. Jó? Jövök nem soká vissza.
Sziasztok, újra itt. Elméletileg. Jó. Hát most itt kaptam néhány tanácsot, hogy lehet, hogy mégiscsak vissza kéne menni, mert sok mindent kihagytam ott fent. Kaptam egy kis segítséget, és állítólag még itt teljesen vissza is kell. Most ezt kinyitottam, tehát bármikor le tudok menni, ugye? Igen. És még itt is, hát itt valamit kihagytam. Itt valamit, de mit? Óra. It's a clock. I can't make out the time under all the dust and soot. Oké, hát és hol van Crispin? Akkor Crispinre segítsük, hogy ő leolvassa. Crispin, could you check what that clock says? Most ezt nem tudom miért kell megnézni, de hát meg kell nézni. Hallottuk, ugye? Minden rendben van. It stopped at 5 minutes to 2. 1:55. Oké. 1:55, igen. És akkor most ezzel mi van? Most ezzel el tudok valamit csinálni, valamit tudok kezdeni? Nem hiszem, hogy itt van bármi. 1:55. It says blue line. Guess we won't be taking that train anytime soon. Igen. Előbb ezt tényleg nem vettem észre. Nagyon végig kell nézni mindent. Igen. Ezt az árbitert kell megkeresnünk. Meg ugye azokat a találós kérdéseket, azokat elbuktam, de általában azt is meg lehet valahogy máshogy oldani. Itt nincs semmi. Not gonna happen, Lampy. Igen. Hát itt nincs semmi, ami... Igen, arra menjünk csak. Valamit kihagytunk esetleg? Na. Erre jöttünk. Oké, ez a jelzés, azt most felfedeztük tényleg. Kezdjük innen. Nem, hát innen itt kimettünk, ez rendben volt, ugye? Itt nem hagytunk itt elméletileg semmit, jó. Most már megnéztük az órát is. Bár most nem értem, hogy annak mi volt a szerepe, 1:55-öt mutat. Ja, lehet, hogy az a kód, a 155, ott lent. Azért mindjárt. Ja, az lehet. Az lehet, hogy az a kód tényleg. They sure roll out the red carpet for visitors, huh, boss? Oké, és akkor menjünk tovább. És akkor itt mi van? Hát itt nincs senki igazából. Hey Armstrong, top me off, will you? Ez Leopold. Ez sárga robot. Itt mi van? Semmi nincs. Fine. Put me down for another megacycle. Javítom, ez sem az. Igen, és akkor itt volt ugye... Jó. Itt volt ugye ez a Cornelius. Ugye ez volt Cornelius, igen. Tudunk vele beszélni vajon? Vagy még mindig viszlát? Goodbye. Aha. Nem enged. Nem engedi. Goodbye. Hát nem tudom. Na nézzük. That's crazy talk.
Goodbye. Cheerio. Nem engedi, jó? I'm going to try sending messages to him in binary. On an analog transmitter? That sounds like fun. For once, I'm glad you're the one with hands. Rose bulbs unfurl their spirals for you, silent one. What's he saying? You do not Én sem értem. I sing alone. I am one part of the great fractal. To your kind, I would be known as Gimbal. Built by Gimbal. of Sovitos. Gimbal. Aha. The choir is silent. Burning ship has been extinguished. Strange tractors track no more. I alone sing the function. When I came to this silent city, I looked for others to join the harmony. Leopold, built by Steeple, told me that he had a device that would sing with me. In exchange for it, I traded my secondary motor. What he sold me does not say. Aha, másodlagos motort odaadta neki. You have Igen, valamit kapok tőle. Nem tudom, It's a record. egy felvétel. Leopold tricked me, and he will not return my motor. I will sue him and force him to return. Infinite lawsuits, silent one. Na ez eddig nem volt, ugye? Ez most... I sing with all my voices. You hear only one. Előre engedsz? No, I must recover my motor so that I can dance with the harmony. Okay. Looks like we're going to need to go talk to Leopold about a motor. Igen, úgy tűnik valóban. És ez itt gimbal, ugye? És adott nekünk valamit, ugye? Valamit adott nekünk, egy ilyen lemezt. Ami nem tudom mire jó még, de biztos jó valamire, ugye? Are we there yet? Are we where yet? Wherever it is we're going. No. Na most mi van? Most akkor menjünk vissza a személytelepeshez, igaz? Akkor... mert ezekkel továbbra sem tudok sajnos beszélni. Újra rápróbálni a... Itt van Leopold. Ezt kinyitottuk. Na jó, ez mondjuk legalább jó volt. Itt továbbra sincs semmi. Na beszéljünk Leopolddal. Itt van. Vissza kell adnod Gimbalnak a You need motorit. to give Gimbal back his motor, Leopold. All trades are final, Tyro. Told him that before we did the swap. Now my problem, he don't like records. You knew he wasn't looking for a record. Listen, Tyro, I don't know what people want or don't want. They do. Not my job to do Q&A on their faulty logic. You know he's going to sue you, right? Let him try. First off, he can't get into the courthouse any more than you can. Second, what's his case? A deal's a deal. Nézd el, kirúgott. Goodbye. Mekkora genya, kirúgott a csávó. Hey Armstrong, top me off, will ya? Na, hadd lássam a dolgaidat. Let me see your stuff. Come take a look. Energiacella, új, vajon mi kell? Motor? Alkatrész, elem. Mit adtunk neki? Memóriaolvasó, kapcsolótábla.
Gondolom ez a motor izé, ugye ez? Is that Gimbal's motor? Ez Sure az. it is. Find me a bigger one, and it's yours. Kerestik egy nagyobb motort, és van nagyobb motorom? Nincsen. Nincsen nagyobb motorom sajnos. Nincsen. Akkor ez jó, akkor ez itt vége. Most akkor ez itt jó volt, ugye? Fine, fine. Put me down for another megacycle. Ugye? Elméletileg ez itt megcsináltuk a dolgokat. És mit küldtetek? Mi azt mondja, hogy... Nézem. Jó, akkor itt most sajnos itt már ezt elbuktam, ami fent volt. Nem tudok mit csinálni. De nem, még itt volt valami, azt mondom, itt van a sárga robot. Hát értem, itt nincs is sárga, most egy másik szálon fut már a cselekmény. Hey Armstrong, top me off, will you? Aha. Itt nem tudok mit csinálni. Fine, fine. Put me down for another megacycle. Jó, hát erre már nincs mit csinálni, le kell mennünk. Menjünk le. Azt mondja, hogy plazma heggesztőt vegyük elő, nézzük. There's no reason to cut that, or burn it, or weld it. There's no reason to cut that, or burn it, or weld it. There's no reason to cut that, or burn it, or weld it. There's no reason to cut that, or burn it, or weld it. Hát itt semmit. There's no reason to cut that, or burn it, or weld it. There's no reason to cut that, or burn it, or weld it. Csinálni. Motorháztető? Aha, a motorháztető. Ja, ezt külön kiírja. Köszi. Nagyon kemény ez a játék. Köszönöm a segítséget. I've cleaned off the rust. Looks like there's an engine in here. Well, let's see what we've got here. Megvan a nagyobb motor. Itt a nagyobb motor. Let's see if I can manage this. Hopefully I won't be holding onto this engine for long. Über fasza. Akkor megvan a nagyobb motor, amit el tudok cserélni a kisebb motorra. Szellőző. I have no use for it. That's never stopped you before. Igen, nyilas, nyílás. Nyilas. I have no use for it. Nincs lesz. Oké. Akkor ezt kiszedtük, jó. Jó. Igen. Who knew some place could be so lively and so depressing all at once? Jó. Mi van még itt? Nézzük csak, veszítővas. No reason to go smashing things. Igen. No reason to go smashing things. No reason to go smashing things. I don't need the crowbar to get the engine out. Oké, arra nincs szüksége, de ezt csak ki kéne innen szedni, ezt a szellőzőt. I have no use for it. Nem? Hopp, észi. Aha! Megvan, oké, tank. I have no use for it. Erre sincs szükség. Doboz. I have no use for it. Igen. I have no use for it. Jó, erre nincs szükség, és nincs még valami? Nincsen. Oké, akkor ezt itt kiszedtük.
És akkor most vigyük, gondolom, vigyük vissza a motor. Itt van a motor, nézzük csak azt mondja, hogy itt van az automotor, oké? Akkor menjünk vissza, és akkor cseréljük el a kis motorra, ugye? És akkor balra terezzük le Leopolddal ezt a vackot. Let me see your stuff. Come take a look. Igen. És akkor itt a... Find me a bigger motor. Oké. This one is yours. De van nagyobb motorom. Itt van. Here you go, Leopold. A nice big engine for you. Not bad at all. You're a real scavenging expert. Is that a compliment or an insult, boss? Wait a minute, this motor is broken. The copper wiring's been stripped. All items sold as is. And I never said anything about copper wire being included. You're a fine piece of work, Leopold. Never said anything about that neither. Now you want to trade? Let's trade. Otherwise, get a move on. A fenébe. Most mi van? Itt a kis motor. Igen. De nem jó. Ez most nem jó. Ez most nem jó. A busznál keressek. Hey Armstrong, top me off, will you? Javító robot megcsinálja. You again? What do you want? Tudnál segíteni megjavítani ezt a Can you help me motort? fix this motor? Does it belong to Metropole? No, it's private property. Then find a private repair bot. Down in the underworks, I came across a drawbridge that someone locked up so it can't be used. Do you know how to fix it? Well, Metromine closed off the underworks for public safety, so I don't do repairs there anymore. But what? That sounds like a prank pulled by a bolt brain calling himself Primer. Used to hack locks in Metropole and change the passcodes around to leave his signature. How did you fix the locks? Metromine cracked his codes and reset them. Processing power like hers, there's nothing she can't do. You know, boss, I've got a feeling that Metro Mind isn't gonna help us on this one. No, but we're not exactly new to cracking codes either. A floating light bot. It's holding a spool of copper wiring. It's she! And what is she? Igen. She's holding a spool of copper wiring. Can I have some of that copper wiring? She says no. Futile. She's holding a spool of copper wiring. Nem adja ide. És Crispinnek. I've never had to talk to a lamp before, boss. Aj, Crispin, I ne got no bosszants már fel. practice. Futile. Crispin, ne szórakozzál. I've never had to talk to a lamp before, boss. I've got no practice. Akkor gyakorolj ezen a lámpán. Figyelj csak, Crispin, itt a lámpa, Hey, gyakorolj. Crispin, how about you go practice on that light? In front of her? Are you kidding? Hát ezt nem értem. Boss, what about rather than arms, you give me a grappling hook and a harpoon? That wouldn't be practical. Who said anything about practicality? Hogy kéne Crispint összepattintani ezzel a sráccal? Na, nem, igen. I've never had to talk to a lamp before, boss. I've got no practice. Nekem van lámpám. És, oké. Lámpa Hey, is. Crispin, how about practicing on this lamp? In front of her? Are you kidding? Aha! Ja, értem. Akkor neki kell jönnöm.
Várj csak, hogy ne előtte csináljuk. Értem. Jó. Hogy gyere ide, Crispin, gyere ide. Itt is van egy lámpa, az nem lámpa. Nem, azt mondja, hogy itt a lámpa. És... Hey Crispin, how about practicing on this lamp? Oh, good idea. Franc legyen meg. Most hát tényleg most Okay, ez here utol... goes. Abba hagyom, mert You really light lefogy me az up. agyam ettől. No. Okay. Trust me. I know how to turn on a light. Definitely not. Gyakorolja a szerelmes dumákat. Igen. Okay, that's enough practice for now. És ezt korábban is megcsináltam volna. Na jó, hát persze sok mindent. Jó, na nézzük, menjünk vissza, nézzük, most működik-e. Jó, és akkor választok a Crispint, és akkor hát, hogyha... Alright, Crispin, it's now or never. Beside you, all other... Ajaj, megvan a kapcsolat. Whoa, that was so easy. Ja, te aranyosak. Hát ez nagyon... Hopp, valamit nyertem. Tanulj a Crispint az ő nagy randijára. Hey, that wire belongs to the city. That's coming out of your salary. Oké. You tell him. Jó. Na most akkor ez megvolt. És most már van részkábel és motor. Hey, she gave that to me as a token of her affection. Jó. I'll give you all the copper wiring you want once we're done here. Like I want a token of your affection. I need to find a way to connect the colored nodes to each other without crossing any wires. Why don't we just use the plasma torch? That's not going to work this time. The crowbar? Nope. Úgy kell összekötnöm a csatlakozót, hogy ne keresztezzék egymást. Igen. És itt el tudom itt is húzni. Ott nem tudom. Jaj. Reset, akkor nem. Tehát ezt csak itt tudom elhúzni, ugye? Vagy így. De ezt is itt át kell húznom. Ez itt ketté vágja. Afelébe. Hoppás kacok. Na ez megint egy trükkös dolog. Van ez ilyen gráf elméleti őrület, ugye? Tehát itt biztos nem húzhatom el, mert akkor az ketté vágja. Jó, ezt összekötöm így. Ja, igen. Mert csak hogyha ezt, igen. Ezt ilyen nagy karikába. Igen, és nem oda akartam, ha-hol. Így. Igen. And one more piece of junk is operational. Oké. Akkor ez megvan. Akkor most ezt elmehetünk, ugye? Ez most kóser lett. A motor. Van égszéjünk is. Dekódol persze, most van mind égszíjunk is, még nem használtuk. Ezt is kell kombinálni? Motor meg I doubt that will have any effect. Jó, ennek nincsen értelme, csak jó, oké. Akkor elvisszük ezt a motort, ami azért a dallamos roboté volt, ugye? Igen. Igen. Na nézzük. Gimbal. My joy rises like the phoenix. You are silent, but you know the harmony. Now I must continue my search. Farewell, silent one. Na és most mi van? Gimbal lelépett. You know, I'm kind of glad I missed out on that one, boss. Sometimes it's nice to just be along for the ride. Oké, és akkor most bemehetünk? Relay that. Keep information. I guess we need to wait our turn. Tehát most mi vagyunk a sorban elől, jelzés. Courthouse closed until further notice, pursuant to Civil Ordinance Section További értesítés is zárva. 889B1C. Courthouse closed until further notice. Hát, kinyomod? Feudal. Relay that. Keep information. I guess we need to wait our turn. Ez nem
sikerült, még ez haszna kinyomod. Why? Why? Ez nem jó. Na mi van ezzel? Kinyomat? Oké. Very funny, boss. Ezzel sokra nem megyünk. No need to show it to them again. Jó, és akkor... Believe that. Keep information. I guess we need to wait our turn. Igen. Adatok. Train station clock. Állomás órája, igen. Torony, állomás. Már van itt egy csomó minden. Így autók. Vagy adat. Hoppá, itt van valami. Aha, ó, a franc. Aha, ezt eddig észre se vettem. Rímszámok. Igen, óra, rendszergazda, igen, ez már volt. Koordinát, igen. Ja. Hoppá, itt is lehetett volna, itt vannak aha. Ez korábban jó lett volna, hogy véges díszes dologért. Az a chip a geekért. Igen. Szeretem bűnösíteni a torony elleni. Támad, igen. Oké. Mi ez? Primer érték túl. Aha. Igen, ezt igen, erre még 50 helye számomszék előtt készített, akkor ő a 137-es. Igen. Jó, de hát itt nem enged be, ugye? Tehát akárhogy is csinálom. Believe that. Keep information. I guess we need to wait our turn. Nem engedi, pedig biztos, hogy valami ilyesit kellene. Why? I don't really want to try that. Ezt most nem tudom, skacok. Tehát nem tudok rájönni, hogy mit kellene. Visszamenjünk a kompjúterbe, még hozzunk valamit. Ott a kompjúter csinált nekünk valami vackot, ugye? Mert ennek, most már itt vagyunk elől, tehát azt megoldottuk. Ezektől megszereztük, amit kellett. Igen, na nézzük ez. Látni valók. Azt mondja, hogy törvények. Itt nem tudok tovább menni. Mit lehet ebben? Engedély? Engedély. Nincs ilyen téma.
Armstrong, top me off, will ya? It makes me feel a lot better knowing that Clarity can't make a trophy out of me since I don't have a head. You're nothing but head, Crispin. Oh, why couldn't she take arms for trophies? Fine, fine. Put me down for another megacycle. Excuse me. You're excused. Excuse me. You're excused. Very funny, boss. Hát ezt nem hiszem, hogy nem tudom elolvasni. Már más nincsen, ugye? Lehet backseatelni. Why? Találkoztam Primerrel. I met Primer. You still crazy? Yep. Well, so it goes. Goodbye. Over and out, sir. Na hát ez sok nem volt. Igen, és most ha kinyomod... Why? Nem. There's nothing more to say to him. Kész vége, már nincs miről beszélnünk. Nem beszél át, hiába írjátok itt. Goodbye. Cheerio. Courthouse closed until further notice. Courthouse closed until further notice. Készfejleszteni le tudja szedni? I don't really want to try that. Jó, mi van még itt fent? Adatok. Oké, ezt megcsinálta 199-ig, hát ez sok nem megyek. Ó, rendszer van. Szeretne büntetést fizet a torony elleni támadásért. Úrban, igen. Igen, de értem, hogy ő az, de hát és akkor mi van most? Az is lehet, csak rosszul nyomkodom, hogy... Believe that. Keep information. I guess we need to wait our turn. Ajtó. Believe that. Keep information. I guess we need to wait our turn. The Law and You, a Metropolitan Guide. Oh, it's written by basszus. Clarity Arbiter-Built. It explains about the refuge rule and says that for the first 48 hours after a robot arrives in Metropole, it will not be punished for violations of any laws except for harming another robot or causing significant property damage. Tehát ha jobb gombbal rákattintasz, akkor is van akció. It's a vinyl record entitled Children's Sing-Along, whatever that means. A decryption module set to crack Urbanian military codes. Oké, akkor most ez a törvényt, és akkor most nézzük csak, tehát nem lehet felelősségre vonni, mert az első 48 órában nem voltunk felelősségre. Property damage caused within the first 48 hours of his arriving in the city. Well, sir, I'll be crashed. I shot that building pretty good. Are you sure? Think so. There's nothing more to say to him. 187th Legion build. Na mi van? No need to show him this again. The doors are closed tight. Believe that. Keep information. I guess we need to wait our turn. Oké.
továbbra sem enged me. Na és akkor mi van ez a szobor? I am waiting. A rather simple looking model. A rather simple looking model. Igen. Annyira sajnálom ezt a kis csákot, hogy itt van. I am waiting. Oké, várjál akkor. Igen, Rex, igen, Oswald. Ó, jó. Goodbye. Cheerio. Ott is járkálnak a távolban, látom. I'm not here to steal parts. Jó, itt nincsen se. Mi? Jó, nem, ide akartam. Igen. Ez még mindig izé? Slag off. Igen, még mindig elküld a halálfaszára. Hey Armstrong, top me off. Anybody home? You know, boss, I don't think that's ever going to work. You never know. This must be where 187th Legion Bill tried shooting the door. Jobb kombat tudok infót még szedni. Amateurs. Igen, csak két. Ja, itt vannak a sérülések, igen. There's superficial damage to the door, but it's sealed shut. Aha. Ja, értem, igen. Ez itt micsoda sín. It's far too high to try climbing. Igen, most... Some kind of track running up the side of the tower. Oké. Ezt próbálj meg ezt a jobb gombos témát kihasználni itt a... igen, mi van akkor, hogyha erre... Now that's what I call a floating bomb, boss. Now that's what I call a floating bomb, boss. A big yellow robot. Top me off, will you? Igen. Bementem a bárba. It's a price list. Ez, igen. It's a price list. Bal, most bal jobb The mug gombbal is. belongs to the bar. Csak. That arm robot appears to be the bartender here. That arm robot appears to be the bartender here. They belong to the bar. Jó. Menjünk ide. Mondjuk meg neki, hogy minden rendben a toronnyal. 187th Legion build. Ja. Hát, hogyha... Aha. I inspected the damage. All you did was Go dig update ez the a metal. játék. Well, for once I can't complain about the besotting pea shooters they gave me. I owe you one, sir. If I ever see you again, I'll be sure to repay the favor. Oké. Na most mi történik? Elment a kis csákó. Jó. Na... I say, wait your turn. Igen. Goodbye. Cheerio. Nem beszélnek velem, igen. Jó. The Ajtó. doors are closed tight. Oké. Oké. Jó. I say, wait your turn. De nem engednek be továbbra sem. Na jó, skacok, akkor most itt vagyunk. Továbbra sem tudunk bemenni. De most legalább eltűnt a kis Goodbye. Cheerio. Mentünk. Mondom, mentünk. Mi legyen ennek a neve? Azt mondja, mélytelep. Mélytelep, ugye? Mélytelep. Nem, ajtó. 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 Itt majd kell valamit csinálni. Hát
Gondolom, most hát kimaxoltuk ezeket a dolgokat. Ennek a szomorú robot, ezt nagyon sajnálom. Jó, jól működött a stream is. Gondolom le kell mennünk a mélybe. Vagy pedig még a izébe tudunk You know, boss, it's almost more frustrating now that the line is shorter. Igaz, tényleg idegesítő. Na most, hogyha velük megbizonyítsuk, akkor ők nem állnak már velem szóba, ugye? Tehát... Most nem tudom, hogy attól a ócskás robottól tudunk-e venni valamit. It's Leopold, the junk dealer. Horatium Nullbuild version 5. I am Metromind. I have been watching you. I am always watching. I know what you are doing. I know why you are here. You are welcome in my city, but that welcome can be taken away. And there are worse things to lose than a power core. Wait. Slag off. Don't know what you've been up to, Tyro, but you're poking at the wrong socket. I'll bear that in mind. There's nothing worth bothering with. Hey Armstrong, top me off, will ya? Na jó. Nem megyünk ide még, mert ott arra még tudtunk menni, majd meglátjuk. Erre nem tudtunk menni, mert ott a kódot nem tudjuk. Tehát majd erre fogunk menni. Oké. There's no way I can reach that. I don't want that sludge in my joints. Világos. Jó. Oké. Játék mentése. És az ajtót fogjuk megoldani következőleg, ha minden igaz. Igen. Oké. Ó, skacok, ez jó volt, nekem tetszett, egyre nehezebb. Az eleje az könnyű volt, de aztán bedurvult. Játékosok 35%-ának van meg ez a teljesítménye, hát köszi. 7-ből 22-ből 7-et csináltunk meg. Megcsináltuk ezt a nagy randit. Itt vannak a, ugye, jó. Jó, ha megjön a cucc, még ugye tanulok egy kicsit, meg dolgozgatnom kell. Ha megjön az új proci, az új Ryzen, akkor jövő héttől elindítjuk a Metro Exodus Enhanced Edition is. Már elindítottam, kipróbáltam az elejét, de szeretném azért egy kicsit erősebb, még erősebb hardware-rel. Hál' Istennek a streamer gép jól bírta, úgyhogy minden király volt. Nagyon köszönöm, aki itt volt. Kicsit lehettek nyugodtan aktívabbak a chaten. Abszolút közösségi élménynek szánom ezeket a végigjátszásokat, meg minden tartalmat. Úgyhogy nyugodtan lehet csukdosni. Köszönöm, hogy itt voltatok. Kellemes hétvégét kívánok nektek. Meglátom, hogy jövő héten igyekszem a hétköznap is bejelentkezni. Meglátjuk, hogy alakul. Béke, fizika, long live and prosper. High five. Legyetek jó.